Várni. Nádok házam tetője, de rászállottam. Cinege, de hes, de róla cinege, mert leszakad a teteje. Ha leszakad, mi lesz vele? Sárga lábok, cinege, de hes, de róla cinege, mert leszakad a teteje. Nád a házam teteje, de rászállott a cinege, de hes, de róla cinege, mert leszakad a teteje. Ha leszakad, mi lesz vele? Sárga lábok, cinege, de hes, de róla cinege, mert leszakad a teteje. Nád a házam teteje, rászállott